Rég ittam ilyen rossz vodkát. Mi, igaz, szovjet hazafia, ezt a cefrét érdemeljük? Nem dolgozunk így is eleget? Nem a jó itallal kéne öblögetnünk? Nem dolgozol te semmit. Panaszkodásért inkább le kéne tenned a tollat és felkívánod a kapát, te munkátlan. Ilyennek a parat se kéne a kezébe adni. Ittam már rosszabbat. Ez az új... államférfi, vagy hogy is mondják, nekem nem fogamra való. Nem a nép szolgálója, én mondom neked. Mindent el fog bolondítani. A száraz kenyér való a te fogadra, te naplopó. Még te akarod megmondani, ki mit csinálja orosz honban? A száraz kenyér. A száraz kenyér legalább valami. Legalább az legyen az asztalon. De én nem panaszkodok. Még a végén elvisznek. Ez a baj ezzel az országgal, hogy mindenki fél. Szerintetek a vörösök féltek? A cél az egyenlőség. Ne ezzel a bajszossal, én azt mondom. Ezt a rendőröknek mondjad kint a vörös téren, te kötnivaló! A rossz vodkát sem érdemletnek! Az ördög változtassá méreg ki azt, ami még folyik le belőle a torkodon! Nyugalom, nyugalom. Őrület, amit folyik, csillapodjatok. Úgy harcoltok, mintha nem egy oldalon állnátok. És ne politizáljatok ennyit. Nem tesz jót az egészségnek. Az esztétika. Az esztétika, ami fontos manapság. Én az esztétikának élek. És tudjátok, mi a legesztétikusabb? Megmondom én nektek. A hold, kérem szépen. Miről beszélsz? Megint anyára ment az ital? Miért pont a hold? Világosíts fel bennünket. A hold a fényes napokon elbújik. Még a nála nemesebb és hatalmasabb nap táplálja földünket. Viszont amikor a nap nyugovóra tér, a hold felosan az égre, és onnan világítja be az éjszakát, ezzel megszegve a sötétség szobájait. Nélküle sohasem kelhetnénk át az ezüst hídon, és az egyik oldalon ott ragadnánk. Hold nélkül a rabló is az olyan a zsákmányával, és a gyilkosnak is sikerülne megszökni az árnyak mögött. A hold az emberi faj jó barátja. Átsegíti a legsötétebb éjszakákon, és utat mutat neki a sötét, fagyos utcákon. Képzeljétek el a világot hold barátunk nélkül, amellett a két vénygyertya mellett is tudnál úgy élni. Valóban. Igaza van. Tehát akkor azt állítod, hogy a nap az elnyomója a holdbarátunknak? A nap igenis jogosan nyomja el a holdat, megteheti. Mert a nap az élet a számunkra, feladata elengedhetetlen. A holdnak is fontos szerepe van, de lusta. Igaz, néha megmutatja teljes egészét, és mindent megtesz, viszont van, amikor csak teste felével világít, akár csak negyedével. Kérem szépen, nem olyan komolyan vehető, mint a nap. Persze. A hold nem képes úgy világítani, mint a nap. De mégis ki az, aki elnyomás és bujkálás között képes alkos munkát végezni? Tehát akkor a holdat meggyötrik? Azért gyengébb? Természetesen. De mégis milyen szép, és kecses, és milyen elveszett, mint egy elhagyott bütykös hattyú, úgy úszik az égen. Szép gondolat, neked kéne inkább bírónak lenned. Felnyitottad a szemem, meggyőztél. Hát, nem csak a vodka beszél belőled, vagy mégis? Emeljünk porunkat az elnyomottakra. Na, zdorov. Sono,